A választások után csak politikai kormány jöhet szóba, mondta Klaus Johannis államelnök, aki válságmegoldásnak nevezte a 2015 vége óta irányító szakértői kabinetet. Abban azonban nem lát kivetnivalót, ha a jelenlegi kormány tagjai is indulnak a választáson. Az államfő kitért a válasz elől, amikor arról kérdezték, hogy kineveznie újra Dacian Csolost a kormány élére, ha a választások után egy pártkoalíció a jelenlegi miniszterelnököt javasolná a tisztségbe. A jelenlegi törvények lehetőséget biztosítanak az államelnöknek arra, hogy azt a szemét kérje fel kormányalakításra, akit csak erre alkalmasnak lát, amennyiben a parlamenti választásokon egy párt sem éri el az 50%-ot. Az egyetlen kötelezettsége, hogy a parlamenti politikai pártokkal folytatott konzultáció után hozza meg a döntését.